Túl vagyunk az Apple-nek az elképesztően gyors 38 perces rendezvényén, amin bemutatta számunkra az új iPad Pro-t, az új iPad Air-t, illetve egy új Apple Pencil Pro-t. Úgyhogy ezekről minden, amit tudnod kell ebben a videóban. Fiúk és lányok, hölgyek és urak, szevasztok, ez itt az Apple Pie, én pedig Joe vagyok, és a mai videóban beszéljünk arról, hogy mik azok az új termékek, amiket bemutatott számunkra az Apple. Itt vagyunk május 7-én, új termékek érkeztek számunkra, köztük érdekességek, köztük elképesztő erő és vékonyság, és hát az Apple lázba hozott, legalábbis engem mindenféleképpen az iPad-ekkel kapcsolatban. Egyetlen egy hátrány az, hogy az iPad Minit nem frissítették, tehát hogyha iPad Miniről szeretnél hallani, ez nem az a videó, de érdemes megnézned, mert az iPad Pro az egy nagyon-nagyon dögös kis bestia lett. Az első termék, amit bemutattak számunkra, az iPad Air volt. Az iPad Air ugye utoljára 2022-ben lett frissítve az új dizájnra. Na most ez a dizájn maradt ugyanaz, mint ami eddig volt, annyi különbséggel, hogy 2 verzió van most már belőle. Van egy 11 colos, illetve egy 13 colos verzió. Ugyanúgy néz ki kívülről, 4 különböző szín van, van egy kék, egy lila, egy csillagfény, ami igazából a fehér, illetve egy asztroszürke. Mindemellett az Apple M2-es processzor került bele, tehát az M2-es chip szuperképességével, új fekvő tájolású előlapi kamerával és egésznapos üzemidővel, legalábbis ez a marketing szöveg, hogy így érkezik, de valójában igen, M2-es processzor van benne, a kamerát áthelyezték a vízszintes fekvésbe, illetve hát ezen kívül mi történt még vele? Nem sok minden, de nézzünk bele egy kicsit a technikai adatokba, mert ott azért lehet szemezgetni. Tehát az első és legfontosabb az, hogy tárhelybővülés történt, illetve most már nem 64 gigánál kezdődik, hanem 128 gigánál kezdődik, és egészen 1 terabájtig megy fel a tárhely. Méretben, tömegben ugyanakkora, mint az elődje, ugyanúgy van belőle Wi-Fi is és cellulár modell, de a lényeg, hogy ugye a kamera átkerült a vízszintes fekvésbe. Hogyha most megnézzük a régi iPad-eket, akkor azt láthatjuk, hogy ezeken itt van a kamera. Na most, ez most már itt van. Miért lényeg ez? Azért, mert amikor mondjuk FaceTime-ozunk, így FaceTime-ozunk, függőlegesbe, akkor teljesen rendben van, akkor középen vagyunk, és az embert nézzük, akivel éppen beszélgetünk. De abban a pillanatban, hogy elfordítjuk az iPad-et, akkor már oldalról lát minket a kamera, és egy ilyen furcsa a kinézete, úgyhogy inkább úgy érezték, hogy fektetve többen FaceTime-oznak, meg videokonferenciáznak, úgyhogy átkerült ide a kamera, ennek köszönhetően sokkal esztétikusabb a kinézete, amikor valakivel FaceTime-ozunk. Mindemellett az M2-es processzor van benne, ez egy 8 magos CPU, 10 magos GPU, 16 magos Neural Engine és 8 GB RAM van az alapmodellekben. Mindemellett hardveres gyorsítású H.264 és HEVC, emellett videókódoló motor és videódekódoló motor. Emellett 12 megapixeles széles látószögű kamera, akár 5-szörös digitális zoom, Smart HDR4, stb. Nem annyira lényeg. Az iPad Air különösképpen nem érdekes. Egyetlen egy szempont alapján érdekes, az, hogy van belőle egy nagyobb verzió. Az a 13 colos verzió, ami, hogyha megnézitek most a boltokban még lévő iPad Pro-kat, ugye ebből is van egy kisebb, van egy nagyobb, na, az iPad Air-ből is lett egy nagyobb, úgy akár csak tavaly megérkezett számunkra a MacBook Air-ből is az eggyel nagyobb, most itt is megérkezett az eggyel nagyobb. De nem ez érdekel minket. Egyáltalán nem ez érdekel minket. Az iPad Pro érdekel. Azonban mielőtt beszélünk az iPad Pro-ról, szeretném elmondani, hogyha most felmentek az iPhonemagyarország.hu-ra, használjátok az Apple Pie kuponkódot, 15% kedvezményt kaptok. Hogyha szeretnétek letölteni háttérképeket, teljesen ingyenesen le tudjátok tölteni iPhonemagyarország.hu/háttérképek. Van ott egy Apple Pie kollekció, ami az enyém. Ami az én telefonomon szoktak lenni háttérképek, teljesen ingyenesen letölthető. Menjetek fel, csekkoljátok most. iPad Pro. Az iPad Pro az egy nagyon-nagyon különleges dolog. Nekem 2018 óta az iPad Pro van, és tökéletesen működött. Semmilyen fajta készítést nem éreztem még, hogy upgrade-eljek erről idáig. Na de miért? Mik a fő pontok az új iPad-ben? Érkezett számunkra egy új design és új megjelenés. Valamint, amikor ránézünk erre az iPad-re, akkor teljes mértékben mást látunk, mint a korábbi modellekben. Még jobb is, mint a mini LED, ami eddig volt az iPad Pro 12,9 colos verzióban. Most
Hogyha megnézzük az iPad Pro-t, és itt is rámegyünk szépen a technikai adatokra, akkor azt láthatjuk, hogy ebből is ugyanúgy, ahogy eddig megvan a 2 verzió, a 11 colos, meg a 13 colos iPad Pro. Na most, itt 256 gigától kezdődik a tárhely egészen 2 terabájtig. A 216 és az 512 GB modellek esetében 8 GB RAM, az 1 tera és 2 tera esetében pedig 16 GB RAM van ezekben a készülékekben. Az 11 colos verzió az 5,3 mm vastagságú, amíg a 13 colos verzió az 5,1 mm vastagságú, ami azt jelenti, hogy az eddigi legvékonyabb Apple termék valaha. Vékonyabb, mint az iPod Nano volt annó. Itt is átkerült a vízszintes fekvésbe az előlapi kamera, és hát ugyanúgy ebben már van Face ID, tehát itt nem új lenyomat van, hanem Face ID van, mint az előző esetében, Thunderbolt, USB 4 csatlakozó, és egy úgynevezett Tandem OLED kijelző. A Tandem OLED kijelző az az, amit úgy elneveztek, hogy az Ultra Retina XDR kijelzőben mutatkozik be a korszakalkotó Tandem OLED. Extrém fényerő, hihetetlenül precíz kontraszt és egy sor fejlett technológia közül a ProMotion és a True Tone gondoskodik. Lélegzetelállító vizuális élményről, referencia módban pedig nagy színpontossággal dolgozhatsz. Lényege az, 2 réteg OLED egymáson, aminek köszönhetően a fényerő az nagy, tehát 1000 nites alapfényerő, a csúcsfényerő az 1600 nit, a kontrasztrány ugyanúgy 2 millió az 1-hez, True Tone kijelző, ProMotion, tehát 10 Hz-től 120 Hz-ig, illetve P3 széles színtartományban benne. 2 darab OLED-ot egymásra raktak, hogy fényesebb legyen a kijelzőt. Egy áráért 2 OLED kijelzőt kapsz. A képminőség csúcsa, ahogy az Apple állítja, és valószínűleg igen, valamint érkezik belőle egy nanotexturált üveg változat, tehát hogyha szeretnéd nem csillogó, tükröződő verzióban, akkor meg tudod rendelni úgy is, akár csak az iMac-ek esetében, meg a Studio Display esetében. De ahhoz, hogy ez működjön és rendben legyen, ahhoz kellett egy új processzor bele, és az iPad az az M2-es processzorokon volt, azonban most történt egy ugrás, és M4-es processzorra mentek. Ugye tavaly nem volt frissítés, tehát egyből már az M4 processzorra megyünk, ami 4-szer gyorsabb az M2 processzorhoz képest, és akár másfélszer nagyobb a CPU teljesítmény, ami azt jelenti, hogy játék szempontjából ebben is benne lesz a Ray Tracing, benne lesz minden, amit azt szeretnétek, tehát hogy a gaming szempontjából vesztek iPad-et, ami amíg elég furcsa így ezt kimondani, de hogyha gaming szempontjából vesztek iPad-et, akkor ez az iPad, amit meg kell vennetek, hogy tudjatok normálisan játszani. És ez az új chiphez frissítették számunkra a Final Cut Pro-t, illetve a Logic Pro-t. A Final Cut Pro az egy nagyon-nagyon érdekes kis szoftver, mert azzal igazából demonstrálni lehet, hogy mit is tud ez a kis készülék. Erősebb lesz, mint a 2021-es MacBook Pro. Ez az iPad, jobban fog tudni rajta videót vágni, és most már egy olyan alkalmazást is létrehoztak, hogy Multicam View-t tud nekem generálni az iPhone-omból, az iPad-em, tehát mondjuk, hogyha rácsatlakoztatom az iPad-emet, és videót veszek fel vele, akkor látom a különböző kamerákat, tudok változtatni közben, tudom állítani a fókuszt, fényerőt az iPadről az iPhone-on. Tehát egy elképesztően hasznos kis készülék lesz. Mondom, lázba hoztak engem, meg is rendeltem, itt lesz szerdán, úgyhogy be is fogom nektek mutatni, hogy hogyan működik minden. És amit rendeltem mellé, az egy új Apple Pencil. Bizony. Az új Apple Pencil Pro, ami érkezik most, és kompatibilis lesz az iPad Air-rel, az új generációs iPad Air-rel, illetve az új generációs iPad Pro-val. A különbség az előző generációhoz képest az, hogy ugye még az előző generációban volt ez a koppintás, úgy most érkezik az Apple Pencilbe a ceruzaforgatás. Tehát, hogyha a szerszám, amit használsz az iPad-eden, annak mondjuk éle van, akkor így tudod forgatni a ceruzát, és az érzékelni fogja, hogy hogyan szeretnéd mondjuk a digitális ceruzát valójában használni. Van fizikai visszajelzés. A fizikai visszajelzés azt jelenti, hogy ha van benne egy kis rezgő motor, egy haptic engine, aminek köszönhetően kis rezgéseket tud neked adni különböző státuszjelentések szempontjából. Továbbá van a szorítás, tehát meg lehet szorítani a ceruzát, és ha megszorítjuk a ceruzát, akkor előjönnek a különböző szerszámok, vagy különböző beállítások. Tehát ha én szeretnék változtatni a radír és a ceruza között, akkor elég így szépen így megszorítani, és ki tudom választani, hogy mit szeretnék. Nagyon-nagyon hasznos. Az én életemben jegyzetelésre használva annyira nem vagyok nagy rajzoló, annyira nem vagyok nagy egyéb más,
de biztos vagyok benne, hogy elképesztően hasznos lesz. Továbbá érkeztek különböző kiegészítők, az egyik a Magic Keyboard, ami egy klaviatúra az iPad-edhez. Ez most már alumíniumból van, és a klaviatúrán van funkciósor. Hála Istennek, ez nagyon-nagyon hiányzott a korábbi verziókból, trackpad, mindent, tehát abszolút számítógépként tudod használni az iPad-edet, bár az operációs rendszer ez annyira nem frankó hozzá, bár érkezik majd most számunkra az iPadOS 18, nem tudom, hogy milyen fajta újításokat fognak hozni. Életében az először az Apple most kiejtette azt a szót a száján, hogy AI, azaz mesterséges intelligencia egy rendezvényben, úgyhogy bármi lehet. Úgyhogy fiúk és lányok, ez történt a mai rendezvényem, kíváncsi vagyok, hogy ti mit gondoltok. Szerdán érkezik, május 15-én ezen a csatornán bemutató, mindenféleképpen nézzétek a csatornát, és hát köszönöm szépen, ne felejtsétek el iPhoneMagyarország.hu, Apple Pie kuponkód 15%, valamint az összes háttérkép ingyenesen letölthető.